Kormorán kikötő a Tisza-tó egyik legszebb pontján, a Tisza örvényi szakaszán található, a 426-os és 427-es folyamkilométerek közötti balparton. Jól megközelíthető a 33-as főúton Tiszafüredtől Tiszaörvény felé kanyarodva mintegy 2 kilométer után. A vendégeket a hagyományos kikötői szolgáltatásokon túl csónakkirándulás, horgásztatás, kenukölcsönzés, tűzrakási lehetőség és igazi kikapcsolódás várja. A közelben találhatóak éttermek, élelmiszer- és horgászboltok, valamint lovaglásra is találunk lehetőséget. A több hektáros, a tiszai tájba illő létesítmény kényelmes, rendezett és biztonságos körülmények között várja a csónakokat, motorcsónakokat és jachtokat. A vendégeket vízparti vendégházak is várják a Kormorán kikötőben. A nyáron kellemesen hűvös, télen fűthető házakban kétágyas, pótágyazható hálószoba, jól felszerelt étkezőkonyha és zuhanyzós fürdőszoba található. A házak szélvédett teraszáról pompás kilátás nyílik a Tiszaparti tájra. A Kormorán kikötő ideális központi táborhely a horgászathoz, hiszen itt bérelhető horgászcsónak motorral vagy anélkül, kérésre biztosítanak horgászvezetőt, kiváltható a horgászengedély, és nem utolsó sorban aktuális jó tanácsokkal is ellátják az ideérkezőket. A Tisza Barátai Horgászegyesület örömmel fogadja új tagok belépését is. A környékre vetődő utazó szerencsés, ha megismerheti a Tisza-tó varázslatos világát. A kisebb-nagyobb csatornák árnyékos zöld alagútján eredeti halászladikokkal szakavatott helybéli vezetők kalauzolják önöket a Tisza selymes hullámain, hogy felfedezhessék a galériaerdők megnyugtató látványát, sokszínű madárvilágát, a szemet gyönyörködtető végeláthatatlan víztükröt, melyeket a kiszáradt, de még lábon álló fák tesznek máshoz nem hasonlíthatóvá. A Tisza-tó legendás halbőségét kézközelből tapasztalhatja meg az idevetődő horgász, hiszen akár a Kormorán kikötőből is nagyszerű fogásokban lehet része, de kicsit tovább hajózva biztosan megtalálja a számára hőn áhított horgászzsákmányt. Tiszatavi túraközpontként várják a környéket megismerni vágyó vendégeket is. Segítenek megtervezni kirándulásaikat, változatossá tenni üdülésüket. Túraközpontként minőségi szolgáltatásokkal állnak a turisták rendelkezésére. A Kormorán kikötő különlegessége a vagyonvédelem és hullámzás szempontjából nagy biztonságot nyújtó kikötőmedence. Itt található a sólyapálya is, amely a vízi járművek egyszerű, gyors és biztonságos vízre bocsátását szolgálja.
A vízi járművek tulajdonosai kikötőhelyeket bérelhetnek éves, havi vagy napi időszakokra. Továbbá lehetőség van csónakok és kishajók szárazon tárolására, sólyapálya használatra, utánfutó és gépkocsi tárolására és parkolására. Látogasson el ön is a Tisza-tó gyöngyszeméhez, a Kormorán kikötőhöz, és élvezze ezt a páratlan vízi világot, ahol családjával együtt több napos aktív kikapcsolódásban lehet része.